Előregedett, elkorhat, balesetveszélyes fűzfákat vágtak ki ma a csónakázótó nyugati partján. A fák természetesen pótolva lesznek. A munkában nagy részt vállaltak a horgászok. Reggel korán kezdődött a munka a csónakázótó partján. Az elmúlt időben többen jelezték, és a tóparton horgászó emberek is tapasztalták. A vasútpart felüli oldalon 5 olyan öreg fűzfa van, amely rendkívül balesetveszélyes. Megnéztük a fákat, és szakértői véleményt kértünk róla, és miután azt közölték velünk, hogy ezek a fák veszélyesek, úgy döntöttünk, és erre kértük az önkormányzat hozzájárulását, hogy ezeket a fákat kivághassuk, illetve fajta azonosan újra telepíthessük. A mai napon ez a munkavégzés folyik, az 5 fa kivágásra kerül, a Via Kanizsa ZRT munkatársaival együttműködve, a helyi horgász egyesületek összefogásából. Az öreg, korhat fák kivágása első ránézésre laikus szemszögből is indokolt volt. A horgászok fizikai munkával, az egyesületek pedig anyagilag is hozzájárulnak a tó környezetének karbantartásához. A tó körül, akik járnak, láthatják, hogy az elmúlt időszakban, az év elején a horgász egyesületek, illetve a horgászok nagyon sokat szeretnek tenni ezért a tóért, mind a környezetében, illetve minden lehetséges módon. Ennek az egyik példája a mai nap, hogy ezeket a fákat mi most kivágatjuk, újra telepítjük, és ez a gondolat, illetve ez a folyamat, én úgy gondolom, hogy az egész évben, illetve a továbbiakban is jellemző lesz a horgásztársadalomra. A horgászok a tó környezetének tisztántartásában, a zöld terület gondozásában az idei évtől anyagilag is részt kívánnak vállalni.